Y una vez más se viene el pasito de la martita, número 2, dice പൊളിച്ചു വണ്ടി പൊളിഞ്ഞു വണ്ടി പൊളിഞ്ഞു Hegyi versenyeinkről teljességgel számítsuk a serőszakot. Ha mégis előfordulna egy siker, bölcs és mérsékelt versenybíróink azonnal ott teremnek, hogy szerintféltéssel elmagyarázzák a renitensek a fair play szabályait. Valahogy így. പാലും വെള്ളത്തിൽ അതാ പോണേ വീട്